Na, elindul a 24 órás tesztelés. Egyelőre kézi kapcsolva működik. Itt látszódik, hogy mindenhol világít. Ott van az oldal. Jó. Most egy napig menni fog, és a beépített bútoron is minden kábel a végleges méret, úgyhogy ha ez működik, akkor jól, üzembiztosan, akkor ott is fog. Fényerőszabályzó is fog. Most egyre megint csak a kézin tudom megmutatni. Így. És akkor ezt majd mobiltelefonnal lehet irányítani. Hát így ennyi.